Várjál. Nulla. Várjál már, bazdom, mert nem tényleg összeolom. Na. Na. Oké, indul! Tomi, te vagy a király. Kicsit bennak a látogatok. Ilyen nyomja. Olyan. Figyelj, hogy egyébként. Tomi, ebben megint jó időt fut. Ez bújság. Rúgj már föl, valamit csinálj. Én is úgy mentem, Évi. De Buzi, nézd meg. Nézd meg, mit csinál. Ugord át, gyerünk! Az a vége. Nem bírtam odáig menni. 1 percig tartasz. 59, 1 perc. Na? 1 perc, 2. Megidő.